És csíkokra vágjuk a malacosit. Csíkokra vágjuk a malacosit. Szegény malaconak annyira nem örül a malacosit. Tudod, mit eszünk ma este, Máté? Malacosit. De te tudod, mit eszel? Tejet. És mi mit eszünk? Malacosit. Na, mit eszünk? Malacosit eszünk. De, hogyha nem vigyázunk, akkor tudod, milyen húst eszünk? Pingvin. Akkor tudod, milyen húst eszünk? Pingvin. Vagy, hogyha nem vigyázunk, akkor is pingvin. Na, szóval felvágjuk, hogy nem készül el a vacsora.